Szeretnék pár tanácsot adni kezdő borfogyasztóknak, vagy azoknak, akik most ismerkednek a borokkal, hogy szerintem mire fontos odafigyelni. Először is nyilván a legfontosabb a bor, és nagyon fontos, hogy jó bort válasz. Mit értek a jó bor alatt? Egy írsai olivérrel például én úgy gondolom, hogy nem tudsz mellé nyúlni, gyönyörűen fogod benne érezni az illatokat, az aromákat, és hát egy nagyon népszerű magyar fajtáról beszélünk, úgyhogy én mindenképpen ezzel indulnék. Ha esetleg már az írsain egy picit túl vagy és tovább szeretnél lépni, akkor szintén egy nagyon izgalmas magyar fajta, és az én személyes nagy kedvencem a Zenit, ami nálunk a kis francia fantázia névre hallgat. Hasonlóan illatos, gyümölcsös fajtáról beszélünk, de ott már azért egy picit komplexebb ízélményben lehet részed, hogyha egy Zenit irányába kacsintasz. Nagyon sokan szokták mondani, hogy hát ők az édesbort szeretik. Szerintem ezzel sincsen semmi probléma. Nálunk is található a szortimentben édes, félédes bor, például a Zita kötő, egy félédes sárga muskotáj. Úgyhogy én azt javaslom, hogy ha te tudod, hogy az édesborokat szereted, vagy inkább fogalmazzunk úgy, hogy az édesboroknál tartasz még most, mert hogy biztos vagyok benne, hogy tovább fogsz innen lépni majd, akkor válasz nyugodtan egy édes vagy egy félédes bort. És hát ugye itt van a nyár, a fröccs szezon. Ne ragadjatok meg ott szerintem, hogy csak írsai fröccs, mert hogy van nekünk egy csodálatos olasz rizlingünk, és próbáljatok ki egy olasz rizling fröccsöt is. Tehát nagyon fontos a bor választás, és hogy megtaláld, hogy mi számodra a legihatóbb, a legkedvencebb tétel. Következő videóban mondom a következő tanácsaimat a kezdő borfogyasztóknak.